Úristen, ez a nagy Tépontiger kastélya, most mi legyen? Ezt még a nagy Pamacs hercegnőnek építette annak idején, de miután kiderült, hogy Pamacs hercegnő fiú, és nem is létezik, magányosan maradt, és most... Hú, ez nagyon félelmetesen hangzik, júj! Álljatok meg, szerencsétlenek! A nagy Tépontigernek vámot kell fizetni, ti köcsög álló! Bálint! Igen, eltaláltad! Én vagyok a nagy Popescu Bálint, Románia hercege, Dracula gróf utódja. Húzzál haza Romániába, te köcsög! Na ugass, hickó, te szemét! Te tényleg Romániában élsz, és szőrös a talpad, és medvéket eszel? Nem szőrös, mert borotválom, már 2 éve. És mióta nem ettél medvét? Amióta kiderült, hogy Pamacs fiktív személyiség, a nagy Tépontiger nem ad nekem medvét, csak chipset és pattogatott kukoricát. Nem ettek semmit, és a talpamat is azóta borotválom. Júj! Ez Tiger! Úristen! Én nem félek Tépont Tigertől, kerüljön csak a kezeim közé, úgy elbánok vele, hogy a... Úristen! Yeah, hát itt vagyok, te köcsög, na most elmersz bánni velem, gyere csak ide! Meghalsz, meghalsz! Úristen, ez... Ki nem mond? Ezt a nevet már rég nem használja, ez Tépont Tiger, meneküljük! Jézusom, hová menekültek már megint? Júj, mekkora vakond! Wow! Úristen! Ez Pamacs emlékének megsértése, hogy engedhetted be ezeket a szemeteket. Most mindjárt megárkoznak, ha nem kezd bocsánatot, te szemétládat. Ne haragudjon, uram, a fekete lovagnak is megbocsájtott nekem is. Mondd meg neki is! Emlegetted szamár! Az én nevemet csak az veheti a szájára, akit bejelöltek volna. Úgy megdöngeti, mint Michael Jackson a Vas Brandauer Zoltán. Figyeljétek majd, hogy kigúvadnak a szemeit. Úristen, hová tűnt? Menjünk, dugjuk meg mi is, most rögtön.